Zavarba jöttem teljesen. Még rosszabb. Nyugi. A közösségi média fogyasztásomról szeretnék beszélni a sajátomról. Valahogy, hogyha látok valakit, hogy ugyanolyan nehézségekkel küzd, akkor egy picit úgy könnyebb lesz a sajátom is. Az első közösségi oldal, amit használtam, az az iViv volt. Méghozzá általános iskolás alsó tagozatos korában. A fogyasztási szokásaimról akkor azt kell tudni, de szerintem akkor nagyjából mindenkinek úgy, vagy a legtöbb mindenkinek olyan volt, hogy hülyére szerkesztettük a képeinket. Ha valaki véletlenül nem így használta az iVivet, vagy még nem ismerte azt a korszakot, akkor vagy nem tudja elképzelni azt, hogy mire gondolok, akkor valami olyasmire kéne gondolni, hogy annyira felhúztam a fényerőt, hogy volt, amikor az orrom se látszott, csak a szemem, de volt, amikor emlékszem, hogy lila színűre, meg kék színűre, meg ilyesmire szerkesztettem a képeimet. Az, hogy a bőröm az nem látszott, az egy dolog, az fact volt. De mondom, néha konkrétan az orrom vonala, vagy egyáltalán, tehát körülbelül, minthogyha csak a szemem, meg az orrlyukam látszódott volna. És a többi ilyen falfehér volt. Az iVives brutálmot kiszerkeztem magam mellett, jelen volt még az MSN is, ugyebár. Itt is emlékszem, hogy nagyon fontos volt nekem az, hogy éppen akivel ismerkedtem, főleg az barátaimnál nem volt annyira fontos. De akikkel ismerkedtem, akkor ők is láttak élőben, de valahogy szerettem volna még jobban befolyásolni őket, hogy de én nem csak annyi vagyok, amit ők élőben látnak rólam, hanem én sokkal több tudok ott lenni, és ezt valószínűleg azért csináltam szerintem, mert élőben úgy éreztem, hogy nem vagyok magabiztos. És mindenféleképpen az nekem nem volt elég a saját fejembe. Úgyhogy szerettem volna egy általam megfogható, szerkeszthető dolgot prezentálni az aktuális kiszemeltemnek. Most ez a sok szerkezgetés hozzájárulhatott ahhoz, hogy önképzavar alakult ki nálam. Utólag ismertem föl, hogy valószínűleg tényleg egyszerűen nem láttam tisztán azt, hogy én hogy nézek ki. Teljesen ráfügtem arra, hogy képeket készítsünk. Vége volt az iVivnek, csatlakoztam én is a Facebookra. Volt egy ilyen időszak, amikor azt hiszem, hogy volt, amikor sűrűbben, mint hetente váltottam a profilképeimet, de azt nem úgy, hogy persze nem hagytam ott. Amint kiraktam egy képet, utána azt éreztem, hoppá, ez csúnya. Ez mégse jó. Ezt nem akarom kihagyni. Általában igen, függött attól, hogy ki kedvelte, és hogy mennyien kedvelték. Volt, amit sokan kedveltek, de aztán mégis nem tudom. Emlékszem, hogy megláttam valamit mindig, az orromat, a hajtincsemet, nem tudom, tényleg mindig valamit megláttam, amiről azt éreztem, hogy úristen, ez nagyon kirívó, ez nagyon sok, ez nagyon szembetűnő és csúnya. Utólag úgy láttam, hogy ezek a képek teljesen rendben voltak. Önképzavar, igen. Az a pillanat, amikor tudatosult, hogy nekem ez eléggé régóta nagy problémát jelent, az a szalagavatom volt. Feszülten, görcsösen arra koncentráltam, hogy én szeretném azt, hogy a szalagavaton legyen egy olyan kép, amin rohadt jól nézek ki, és kirakhassam, hogy bebizonyítsam, hogy igenis én jól nézek ki, és ez annyira fontos volt nekem, és ha őszinte akarok lenni, és ez így tök hülyén hangzik, de a szalagavató 80-90%-ában mindegy, hogy hol voltunk. Én nagyon arra
összpontosítottam, hogy meglegyen az a kép, amivel én elégedett vagyok. Amikor átvettem a ruhámat, szerintem anyu készített rólam képet, szokásosan, mint amit mindig csináltam, megmutatták a képet, sőt a mai napig egyébként van egy ilyen szűrő, negatív szűrő a szememben, de megmutatta anyu a képet, hogy na, akkor ilyen lett, és én meg így éreztem, hogy az a megalázó érzés jött. Nem jó, csináljunk már újat, ez vállalhatatlan. Semmi baj nem volt ezzel a képpel, majd visszakeresem. Kb. Úgy az elkövetkezendő napokban realizáltam, hogy nekem ez probléma. És hogy nem akarom úgy leélni az életemet, hogy minden nagy eseményen, mint például ez a szalagavató is volt, én 80-90%-ban azon gondolkozzak, hogy nézek ki, és hogy a virtuális világban hogyan reprezentáljam magamat. Így tudatosult, hogy igen, ez nekem már olyan szinten probléma, hogy engem is zavar. Tehát, hogy felismerem azt, hogy hátráltat úgy abba, hogy jól érezzem magam a hétköznapokban. A szalagavatós szitu után úgy döntöttem, hogy tudatosan fogok közösségi médiát fogyasztani, és ezt idézőjelbe tehetjük. Nem volt ez sem a kiegyensúlyozott közösségi médiafogyasztás, ne továbbja. Kevesebbet posztoltam, viszont ugyanúgy megmaradt, és ez nagyon fura volt, az az inger, hogy fotókat készítettem magamról itthon, amiket nem posztoltam. Nem volt elég az, amit a tükörben láttam. Szerettem volna a fényképen keresztül jónak látni magam. Valahogy ott éreztem azt, hogy na akkor ezt láthatják az emberek, mert egyszerűen amit a tükörben láttam, az akkor még szintén nem tetszett. Elidegenedtem a külsőmtől. Nagyon sokszor éreztem azt, hogy nem is azt látom, akit a képen láttam, és hogy ezért ez biztos mások is észreveszik, rosszul éreztem magam a bőrömben. Beszéltünk arról, hogy kevesebbet posztoltam, viszont arról nem beszéltünk, hogy mennyit fogyasztottam, ugyanannyit, hanem többet. Utána jött a második felismerés. Csernustól láttam valamilyen videót, ahol arról beszélt, hogy hogyan lehet pihenni. Magamról ismertem ugye azokba a dolgokba, amit mondott, hogy húzamos ideig nem tudom kellemesen érezni a saját társaságomban magamat. Sokszor volt az, hogy automatikusan is elővettem a telefont, és nézegettem más embereket. Sokszor éreztem azt, hogy más emberek nézegetése egyébként baromira nincs káros hatással rám, sőt, még segít is abban, hogy elfogadjam magamat, és inspirálnak. Láttam valakinek a sikerét, vagy láttam valakinek az elszántságát, akkor úgy éreztem, hogy ezt én is meg tudom csinálni. Nagyon sokáig úgy voltam vele, hogy ez a fogyasztás, ez már teljesen rendben van. Aztán ugyanúgy észrevettem, hogy amúgy nem... Wow. Jaj! Szóval néha még megkockáztatom azt is, hogy önbizalmat adtak. Azt éreztem rövid távon. Hosszú távon viszont azt vettem észre, hogy már megint rosszul érzem magam. Kevésnek érzem magam, és hát, hogy úgy érzem, hogy megakadtam az életben. Teljesen leszívott. Sőt, az is volt még az érdekes, amit így észrevettem, ami a mai napig így szokott lenni. Megadja annak az illúzióját szerintem, hogy tartod a kapcsolatot másokkal, de azért frusztráló az egész utána, én legalábbis azért lettem frusztrált, mert igényem volt arra, hogy ez egy ilyen oda-vissza dolog legyen. Mert ilyen egyoldalú dolog volt az egész, ezért rövid ideig azt éreztem, hogy én
társas kapcsolataimat kielégítem, aztán hosszú távon meg azt éreztem, hogy hiányzik, hogy hiányoznak a barátok, hogy mert nem töltünk több időt, de egyben meg teljesen lemerültem, és úgy éreztem, hogy nekem nincs kedvem senkihez. Azt is észrevettem magamon, hogy rohadt frusztrált vagyok, úgyhogy kihívás elé helyeztem magamat, és megpróbáltam azt, hogy bírom-e egy hónapig azt, hogy nem nyitom meg a Facebookot, se az Instagramot. Azt hiszem, hogy a YouTube-ot megengedtem magamnak egy ideig, aztán újra kezdtem az egészet, mert úgy gondoltam, hogy hát ez nagyjából egy kicsit mégiscsak ugyanaz. Akkor jött egy ilyen vicces szokásom szerintem, de ez is furcsa, és ezt tudom, hogy sokan beszámoltak már róla. Reggel automatikusan megnyitottam a telefonomat, le volt törölve az alkalmazás, de én elkezdtem görgetni a menümet. Vagy tök random híroldalakat, amit korábban úgy annyira nem, vagy sokkal ritkábban valamit egyszerűen néznem kellett. Az első pár nap, sőt szerintem az első pár hét olyan volt, hogy nagyon frusztrált voltam. Olyan érzés volt, mintha viszketne az agyam. Most ez hülyén hangzik, nem találtam a helyemet. Abszolút. Hát spoiler, nem tartottam utána. Kicsit úgy jobban magamba tudtam lenni, és egy kicsit jobban el is fogadtam. Kezdtem elfogadni magamat. Szerintem segített az, hogy ültem egy kicsit a kellemetlenségbe. De abszolút utána visszatért az életemben. Utána tudom, hogy egyszer úgy megint besokaltam, és megint akartam egy ilyen anti-korszakot. 2 ilyen anti-közösségi médiás próbálkozásom volt. Mind a 2 úgymond kudarcba fulladt, hogyha azt tekintjük a sikerességnek, hogy használom-e a mai napig, amikor azt akartam, hogy kiiktassam. Ahogy haladtak az évek egyébként, természetesen ez a 2 pszichológus is segített abba, hogy elfogadjam magam jobban. Jó lenne azt mondani, hogy halad valahova ez az egész történet, hogy én ott megvilágosodtam, tudom, hogy ez nekem nem jó, nekem ez nem feltétlen való, és nem használom azóta ezeket az oldalakat, de használom, és még mindig vannak ilyen jellegű impulzusaim, hogy én meg szeretném mutatni, hogy még mindig ilyen-olyan vagyok. Még mindig szoktam nézegetni másokat is. Most már jobban felismerem azt, hogy miért csinálom, amikor csinálom, mi váltotta ki. Rá kellett jönnöm, hogy nem tudom, hogy ki vagyok. És hosszú éveken át másoknak az életét néztem. Hosszú éveken át szerettem volna egy olyan képet mutatni mindig magamról, ami a saját tulajdonságaimhoz mérten a tökéletes. Ezt nagyon sokáig lehet vinni, aztán szerintem úgy érzi az ember, hogy valami nem oké a hétköznapokban, hogy frusztrált vagyok, hogy nem találom a helyemet, hogy nem tudom, hogy ki vagyok. Nem azt mondom, hogy amikor nem használtam, akkor hú, de tudtam. Nem. Mert ezek a dolgok, ezek a kérdések alapból ott vannak. Mindenki tudja, hogy az a kép, amit kirakok magamról, az nyilván az lesz, amit én a legszebbnek, legjobbnak látok, és nem minden kép úgy sikerül. De mégis én magam is, hogy ezt tudom, megnézek valakit, akinek csak ilyen képei vannak, és azt látom, hogy Jézusom, de tökéletes. Hogy ő még a rossz napokon is tökéletes, ő sokkal kiegyensúlyozottabb, neki sokkal könnyebben mennek a dolgok. Legalább beszélgetni róla, hogy rosszul érezzük magunkat miatta, hogy ez nem valós, hogy ez tényleg nem valós. Mutogatni egy-két embert, aki bevállalja ezt a szar
képeket is, mert ezek a dolgok szerintem tudat alatt bekúsznak. Nálam bekúsztak. Sokan tudjuk, hogy ez nem valós, ennek ellenére az a zsigeri reakció, hogy XY tökéletes. Kibeszélni a barátokkal, kibeszélni a családdal, kibeszélni a pároddal. Az, hogy ki mit kezd vele, ami nekem is így van, az mindenkinek a saját dolga, és nem én vagyok a szentebben. Nekem az első lépcső az volt, hogy jobban érezzem magam a hétköznapokban, hogy felismerjem, hogy ez probléma, és hogy frusztrált vagyok, és hogy nem találom a helyemet. És utána persze lebontottam még tovább ezt az egészet. Ha más is úgy van velem, mint hogy én voltam, hogy nem szilárd talpakon áll az önbizalma, akkor ezek az oldalak hát rátehetnek még egy lapáttal, és távolabb lökhetnek attól, hogyha az a végcélunk, hogy jól érezzük magunkat, hogy boldogok legyünk.